Jó estét kívánok mindenkinek, ez ismét a boomer lázadás, azaz generáció harca egy asztal és különböző témák körül. Én Szaká Borostyán vagyok. Mai vendégünk Boros Péter, Magyarország volt miniszterelnöke. Sok szeretettel üdvözöljük Önt a műsorban. Üdvözlöm én is. Én is szeretettel üdvözlök, és a nézőket is természetesen. Jobb oldalamon természetesen. Köszöntöm őket. Továbbra is legkedvesebb kérdezőtársam, Stefka István, a Pesti TV programigazgató helyettese foglal helyet. Az országunk jövőjét, a nemzetünk sorsát nagyban befolyásolja, nagymértékben befolyásolja az éppen regnáló kormány. Nem elég, hogyha egy kölcsönösen együttműködő és jól szervezett kormánypárt irányítja Magyarországot, hanem egy erőskezű, határozott és következetes vezetőre is szükségünk van. A boomer lázadás mai vendége 1993. decemberre és 1994. júliusa között megtapasztalhatta, hogy milyen Magyarországot miniszterelnökként szolgálni. Többek között erről az időszakról és természetesen a jelenben zajló folyamatokról beszélgetünk a mai adásban, mindenképpen érdemes lesz velünk tartani. Ahogy lenni szokott, István téd a kezdő kérdezés lehetősége. Köszönöm, hát előre bocsátom, hogy pont egy évvel ezelőtt áprilisban voltál a boomer lázadás vendége, és akkor azt mondtad, hogy sorsdöntő választás lesz az idei. És lám beigazolódott, hogy ez a sorsdöntő választás, ez megtörtént. Miért mondtad akkor azt, hogy ez egy sorsdöntő lesz? Bocsáss meg. Miért mondtad, hogy sorsdöntő választás lesz? Ugye van egy olyan állapot, amikor az állandóan ismétlődő ugyanazt a kormányt megunja a közvélemény, és ebben nagyban segít a televízió, és ez a mindent eluraló hírközlő világ. Tehát állandó támadások, állandó kritikák, és így tovább. Na most itt Magyarországon azonban nem az volt a probléma, hogy e kormány helyett egy másik kormány jön, mert hát ilyen a váltó gazdálkodás világában előfordult. A probléma az volt, hogy nem volt az a másik kormány. Ez egy lehetetlen gyülekezet, amelyik itt a leggátlástalabbul, és hozzá kell tennem, nem is túl értelmesen próbálta megszerezni a hatalmat. Most belegondolni abba, hogy azok a fiúk, lányok, akik itt ellenzéki színbe állandóan szerepeltek a különböző hírközlő szervekbe, kormányként jelennének meg, az micsoda botrányos következményekkel járna, és micsoda szégyen lenne. Mi történt volna szerinted, hogyha az ellenzék véletlenül hatalomba került, mert azért ne felejtjük, ugye Budapesten a baloldal győzött. Na jó, tudod, ez azért van, mert a pesti születésűek, azok felületesebb ítélkezésekre képesek, mint az egészségesebb vidéki gondolkodásmódba az kialakul. Ugye ez nem illik állítólag ilyeneket mondani a pesti születésűekről, de itt van egy sajátosan befolyásolható réteg, amelyik rendkívül szívesen mond véleményt arról, amiről fogalma sincs. Nagy a tülekedés itt. Itt folyton beszélni kell, hogy valaki kiemelkedjen. Vidéken egészségesebb szellemek születnek. Én ezt, ugye bővebben kellene erről beszélni, de erre nincs idő. Én biztos vagyok benne, hogy a nagyvárosok gondolkodás módja tele van ilyen defektusokkal. Igen, de tudod, itt a fővárosban már bemutatkozott a baloldali ellenzék, tehát nem csak az, hogy nem csinál semmit, hanem botrányokat követnek. Tehát nem volt ez elég tanulság ennek az országnak, a főváros népének? Végül is 1.800.000-en szavaztak a balliberális, globalista ellenzékre. Hát tudod,
ez csak azzal függ össze, hogy egyfajta, ahol a tömeg összetömörül a nagyvárosokba, ott egyfajta korlátoltság is megjelenik a tülekedésben, a kuriózum keresés. Itt valahogy föl kell tűnni, és akkor a föltűnés mindig valami eredetiséget igényel valakitől. Tehát az, hogy Budapest más, mint vidék, az teljesen természetes az én szememben. Én 47-ben kerültem föl egyetemre Budapestre, és akkor mi vidéki gyerekeket sokat röcsögtünk a mindentudó pesti fiúkon, akik azzal a bizonyos szalomműveltséggel tényleg megjelentek közöttünk egy ilyen magabiztos töblettel, mert ők tudták, hogy hogy lehet elmenni a Margit-szigetre, mi meg nem. De ez sok derűt váltott ki. Én nekem az a meggyőződésem, hogy a világ nagy bajai nagyvárosokba fognak megszületni, az eltorzult világba, a feltűnés keresés őrült hajlamától vezényelve, és hát engedd meg, hogy azt mondja, Magyarországon nem volt nyilas keresztes párt, csak Budapesten. Pár ilyen, itt lehetett tüntetni, itt lehetett összehozni egy csapatot nyilas keresztes karlaggal. Itt volt 1919 a véres kommün. Itt volt a kommün, és 45, mikor, hát én Kaposvárról jöttem föl. Hát ott voltak három-négyen, mondták, hogy azok kommunisták. Még abban a hitben, hogy kimennek az oroszok nem sokára, és akkor helyreáll a rend. És itt Pesten láttam először kommunista tüntetést. Tehát az is itt született meg. Rengeteg torzulásra való hajlam van, és most csak zárójelben nézem, hogy nézz vissza a magyar történelembe. Hány igazi nagyság volt, amelyik nagyváros közepén született? Hát Antal se, de ha igen, akkor ő az egyetlen. Ha te visszanézel a politikus karakterekből, hogy azok honnét indultak, akkor egyik sem nagyvárosból. Hát igen, akár Tiszára gondolunk, a Tiszáékra, vagy Betlen Istvánra, Teleki Pára, tehát itt olyan neveket lehet mondani, akik ugye nagy nevek. Szerinted akkor mégis miért győzött ilyen nagy arányban a nemzeti oldal Orbán Viktor? Nézd! Elsősorban a vidékiek, főleg a falusiak kevesebb időt töltenek a különböző tévécsatornák előtt, mert van kert, meg főd, meg szóval állatok, ahol vannak még, sajnos nem elég helyen, és nem rabjai a sorozatnak. Én azt mindig élveztem, a feleségemnek volt egy barátnője, aki mindig azzal látogatta, és mindig azzal ment el, jaj, jön a sorozatom, ugye ez egy ilyen... Igen. Hát a vidéki embernek dolgai vannak, kertbe, itt, ott, nem nézi ennyit másodszor, a dolgokat leegyszerűsíti a saját ismeret világára. Hát ha drágább a cukor, az bosszantja, ha olcsóbb a cukor, akkor jó neki. De nem arra figyel, hogy milyen abszurd mondatok hangzanak el nemzetközi összefüggésekből és sok mindenből, hanem a saját világába tájékozódik. Hát amit most az Orbán kormány tett ez év elején, kedvezmények, juttatások és így tovább, a gazdasági egyensúlynak kialakította a világát. Hát milyen indok lehet ellene szavazni, amikor a másik oldaltól csak a csúfságokat kapta az ember, meg a rombolást. Ezek mániák, meg ilyen csak azért isek, meg én is vagyok valaki, és önálló véleményem van, én nem akarok a tömeghez csatlakozni. A vidék ennél bölcsebb. Tehát akkor
elképzelhető, hogy, vagy elképzelhetetlen lett volna, hogy a te idődben az Antal Boros kormány 94-ben megverje a baloldalt, tehát a vidékiek is, ugye, akik szimpatizáltak a jobb oldallal, a nemzeti oldallal, hiszen újra elkezdhettek gazdálkodni. Hát ez elképzelhetetlen volt? Hát az, hogy a Antal kormány, vagy az általam vezetett rövid időszaka győzelemre vigye, az elképzelhetetlen volt. Szeretnélek emlékeztetni arra, hogy egy évvel korábban, vagy másfél évvel korábban a szocialista kormány kiadta a devizatartalék többségét a Gorenje vándorútra Bécsbe. És az aranytartalék is ugye eltűnt. Közel 2 milliárd dollárt osztott szét, így maradt nekünk 800 millió dollár devizatartalékunk, ami az érónak megfelelő, de ez hagyján ránk hárult a kárpótlás. Na most, aki 40 év után kárpótlással foglalkozik, az tömegnyi sértett helyzetet nem értő, de saját maga érdekeit erősen képviselő, és tulajdonképpen meg is illető kárpótlásra tart igényt, csak egy 22 milliárd dolláros államadósságba fetrengő ország erre semmiképpen nem képes. Tehát a kárpótlási folyamat a népszerű ségvesztés egyik fő tényezője volt. A másik, kétség kívül, hogy 900-800 ezer párttag volt. Na most hólyagok kezdték terjeszteni a párttagság miatti felelősségre vonást, de nekem barátom mondta, hogy ne haragudj, nem szavaztam rátok, mert tőlem ne kérdezze meg senki, miért voltam párttag, meg se tudom mondani. Tehát ez a nagy tömegű pártarságba elhintett egy aggodalmat, hogyha újra mi jövünk, akkor ez lesz. És végül más nem tudok mondani, mint egy olyan tényezőt, ami az érzelmekre. Emlékezel, Horn Gyula milyen hajkoronával jelent meg, milyen a sérülés után, és arról, hogy lehetett terjeszteni azt, hogy biztos a kormány keze benne van az autó balesetébe. Igen, tehát azt lehet mondani, hogy a baloldal rendre olyan örökséget hagy mindig a nemzetre, az országra, aminek a újra kijavítása nagyon nehezen megy. Hát ez nagyon nehezen. Gondoljunk csak az Orbán kormány, aki 2010-ben milyen örökséget vett, tehát vagy akár 1998-ban Horn Gyuláéktól, ugye eladták az egész... Eladták az egészet. Minden vagyonunkat ugye áruba bocsátott. Na most ugye mi kormányzásunk idején volt kitéve 100 cég, ami nagyon fontos, persze a Hornék által eladottak voltak közöttük, amiknek a többségét semmiképpen nem lehet eladni. Volt egy korlát. Hornék ezt földúlták, és kétség kívül szereztek ebből jelentős bevételt, nem tudom, 500-600 milliárdot talán épp az energiaszektorból, amit lehetett osztogatni, de nem jutottak vele semmire. Tehát amit így módon eladtak, elkótyavetyéltek, abból nem jött meg nekik a népszerűség, mert a monoton egyhangúsága, az a ugyanaz a hang, amivel a rendszerváltozás előtti tónusokat visszahozták, az egy averziót váltott ki,
és főleg az emberek megnyugodtak, hogy itt nem lesz pártagüldözés. Igen. Én azt hiszem, a mai magyar, vagy igazából így általánosságban a magyar baloldalt jól jellemzi az a mondat, amit egyébként ön mondott, hogy az ellenzék szellemi és morális romhalmaz, és itt nem szívesen, de megemlítem Márki-Zay Péter nevét, akivel kapcsolatban viszont ön azt nyilatkozta, hogy egyszerűen nincsen tisztában ő a szavaknak a súlyával. Itt mire gondolt, hogy mire utalt pontosan? Ugye nem akarok itt túlzásokba esni, de ezt a Márki-Zay Péter talán alkalmazni kellett volna a jobb oldalnak ugyanebbe a szerepkörbe. Hogy sokan valaki... azt hitték, hogy alkalmazza, Orbán Viktor személyesen alkalmazza. Szóval olyan abszurd figurája volt a magyar politikai közéletre, amelyben nem igen van példa. Hát biztos vagyok benne, hogy az utolsó mondatai a hadba lépést érintően, az nagyot löktek a jobboldali győzelmen. Hát ilyen fickót a közéletre ráengedni, azt se tudom, honnan jött. Tehát nem tudom, hogy kiküdte, vagy magától, hogy itt felmerül egy másik név, ugye Gyurcsány Ferencnek a neve, aki hát végül is a klónja lehetne. Nézd, a Gyurcsány Ferenccel egy probléma van, látszik rajta, nagyon szenvedélyes ember volt miniszterelnökként is, a végtagjai szanaszét hullottak mindig, és mindig valamit nagy elánnal mondott. Én az ő helyébe ennyi kudarc után, és figyelemmel a felesége nagypapájának gyalázatos szereplése a magyar parlamentbe, akkor szépen otthon maradnék, megvan a villamás, senki nem fogja elvenni a villát, megvan a gazdasági vállalkozás, amit úgy tudom az anyósa szervezett meg. Én otthon szépen gazdálkodnék, és élném az életemet, nyaralnék valami nagyszerű helyen, de nem akarnék visszakapaszkodni állandóan, mert rehabilitálhatatlan a magyar közvélemény előtt. Tulajdonképpen szánnivaló ez az erőlködése, csak hát ugye a médiumok annyira belepik az országot, hogy a legvadabb mondatok is el tudnak hangzani, és a szereplési vágy az pedig nagyon erős, nem fog sikert elérni soha az a kis pártja, amit most létrehozott magának az összeállás, meg hát az olyan figurákat jelenített meg a magyar politikai közéletből, akik jobb lennének, ha nem lennének ott. Hát stílusban, ilyen krumplihordozó, meg gorombaságban alig fékezhető figurák a magyar politikai közélet lezüllesztését eredményezik. Érdekes, de az elmúlt 100 évben, ugye 1918-ban alakult meg a kommunisták magyarországi pártja, és amikor hatalomba kerültek, az országot lerombolták, nem csak anyagilag, hanem szellemileg is. És amikor a jobb oldal került ugye hatalomba, és itt most már közel múltra gondolok, az elmúlt 32 évre, akkor a jobb oldal mindig építeni kezdett. Nem csak anyagiakban gyarapodott, hanem szellemiekben, lelkiekben. Mi ennek az oka, ennek az óriási különbségnek, mert akkor mondjuk azt, hogy ez nem is baloldal. De fele tudja micsoda, egy biztos, hogy ismerethiányai nincsenek. Nézd meg a Szovjetunió, amelyik ugye Oroszországon minden hosszú időn át érik meg, de azért a marxizmus, leninizmus gazdaságpolitikája mindig összetöri azt a
országot, ahol azt bevezetik. Egyszerűen a üzleti élet és a sikerek élénksége hiányzik, kialakul ez a tulajdon nélküliség, a nem törődömség, szóval a gazdaság politikája torz és ostoba, és a hipotetikus, hogy ne legyen gazdag ember, hanem mindenki legyen így, úgy, meg amúgy boldog, aztán mindenki tönkre megy, ahogy Oroszország, épp úgy tönkre mentek a többi országok is, és azóta van feljavulás, miután nincs marxista közgazdaságtan. Most néha... van a globalista ideológia, amelyik ugye a nemzeteknek a megszűnésével számít. Hát az egy másképp káros. Másképp káros. Az átlendülés az ellenkező oldalra, és a aurea mediocritas, az arany középút az, amit választani lehet itt, hogy igen, a magán érdekeket, a magán tehetséget, azt ki kell használni egy gazdasági struktúrába, de nem lehet épp olyan kiszolgáltatottak tenni, ami a nagy világvállalatok uralmát jelenti, mint az ostoba, marxista, kommunista állami tulajdonlás formájában lesz mindenki alattvaló. Hát a kettő között van egy mérsékeltebb állapot, amelyik az emberi tehetséget és ebből adódóan emberi különbséget is hagyja érvényesülni. Ez a polgári demokrácia, a polgári társadalom. Hát igen, tudod, a szavakkal, ugye több időm van, mióta semmitevő vagyok, ez a demokrácia szó eltorzulása és minden irányú hasznosítása, amelyik egy időben a szabadságot jelentette. Ma már a szabadosságot is jelenti, magába foglalja. A legvadabb mondatok. Hát most nem akarom évezredeken át, mondjuk a szexualitást érintő kérdések az emberi diszkréció kategóriájába tartoztak. Most egy nyíltan, ostobán, oly módon erőltetik, mintha egy hosszan elnyomott rabszolga hirtelen főúrrá vált volna, úgy veszik kézbe a kulturális élet irányítását. Tehát az nem nevetséges, hogy egy európai rendszerben egy országot azzal támadnak, hogy az iskolába mit enged tanítani és mit nem. Hát ez egy nevetséges dolog. Na most ez a demokráciának, ez a szélsőséges változata, amelyiknek nem tudom, hogy az emberi jogoknak hol van a határa, mondjuk meztelenül a nagy körúton végig lehetne sétálni. Egyáltalán az is, mert az egyénnek az nagyon tetszene, vagy ilyen ambíciói lennének. Meddig terjed a szabadosság a nagy közönség rovására, és ma a demokrácia itt fajul el. Én azt gondolom, hogy ennél a kérdésnél most engedjük el a kedves nézőket egy pár perc szünetre, de tartsanak velünk, hamarosan folytatódik a Boomer lázadás. Üdvözlöm Önöket, ez továbbra is a Boomer lázadás. Folytatjuk a beszélgetést Boros Péterrel, Magyarország korábbi miniszterelnökével, illetve legkedvesebb kérdezőtársammal, Stefka Istvánnal, akikkel az első részben már elég sok témát érintettünk, és ott hagytuk abba, hogy a demokrácia, illetve a szabadosság kérdéskörét boncolgattuk. Viszont egy nagyon fontos kérdés még hátra maradt, amivel én kezdenék, hogy az első szabadon választott kormány idején ugye zajlott a délszláv háború. Most a szomszédunkban az ukrán-orosz háború még sajnos javában zajlik, ki tudja, hogy mi lesz a végkimenetele ennek. Viszont az az érzésem, meg azt figyelhettük meg, hogy a jobboldali kormány, konzervatív kormányoknak egy jelszója lenne, stratégiai nyugalom. Ugye akkor a délvidékieket, most a kárpátaljaiakat kell megvédenünk, mert hogy magyarok ők is. Ön erről mit gondol, hogy most mennyivel nagyobb a feladatunk, vagy mennyivel lehet esetleg hasonlóságokat vonni?
Hát ez a nehéz hasonlóságot, mert hisz ez egy kritikusabb helyzet, el kell ismerni, de a délszláv háború idején is én nekem üzenetes kapcsolatom volt Miloseviccsel, kérés a magyar, tehát aggódtunk az ottani magyar kisebbség miatt, azok egy része átjött és itt elhelyezést kapott. Most ez a dolog nehezebb. Egy azonban biztos, egy normális ország, amelyiket a sors egy nagyhatalom mellé teremtett, azzal közösen határos, az a nagyhatalom még atom tulajdonos is, akkor annak tudomásul kell venni, hogy ez bizonyos fokú függőséget és kompromisszumkészséget igényel. Most egy évszázadok óta önálló történelem nélküli új ország, a politikai vezető réteg több generáció nem nőhetett fel. És különböző nyugati felelőtlen biztatásokra belebonyolódott egy abszolút kilátástalan küzdelembe. Most hadd mondjam, amikor a első világháború kitörésekor az angol-francia haderő Belgiumba megfutott, a belgák azonnal letették a fegyvert, és a németek minden rombolás nélkül besétáltak Párizsba. Amikor megindultak Hollandia felé, Hollandia föltett kezekkel befogadta. Mert az erősebb a mai technikai, haditechnikai eszközökkel iszonyú rombolást tud végezni. Ugye ez a második világháborúról beszélsz, ugye? Igen, hát azóta, hát most olyan rakéták vannak, amiről nem is tudunk, hogy hogy képesek atomtöltetet ide-oda szállítani, az a gyanúm, nincs abszolút védettsége az Egyesült Államoknak se. Tehát ilyen körülmények között a háború nem frontvonal, hogy egymástak ennek egyik győzés, azzal vége a háborúnak, hanem szétlövik az egész infrastruktúrát, emberek százezerét. Kezdték az amerikaiak a szőnyegbombázásokkal a második világháborúban, hogy ugye... Ezt ismerjük, a Magyarország is megszenvedte. Igen, hogy ugye egyoldalú történelem oktatásból kicsit kilógjunk ilyenekkel. Tehát teljesen érthetetlen, hogy milyen felelőtlen dolog biztatni a ukránokat, és még egyszer utalok, most hallottam, hogy Hollandia is küld valami gránátokat oda, az a Hollandia, aki saját magát megkímélte a második világháború elején, és nem állt ellen. Tehát itt történik ugye egy átrendeződési folyamat. Igyekszem a fiatalabb korosztálynak megmondani, hogy Hunyadi Mátyás Magyarországa és a Lengyel-Litván Királyság nagyhatalmisága óta itt Európának ezen a fertáján hány tragikus fordulat, háború, területrabolás, átcsatolás, újjárom létrejötte, annak megszűnése, tehát egy olyan zavaros területen vagyunk, hogy én nem tudom, mi lesz ennek a vége, egyet azonban tudok, hogy amennyire természetes, hogy az oroszok körbefogták Kijevet, annyira természetellenes gondolat, hogy majd az ukránok egyszer meg Moszkvát fogják körbe. Itt az erőviszonyok annyira eltérnek, hogy ebből szükségképpen orosz területi gazdagodás lesz az, legalább az orosz többségűeknél, és a világ a végül bele fog ebben nyugodni. Az a, már egy nagy probléma, hogy rengeteg a menekült befogadása mindenki erkölcsi kötelességnek tartja, egy bizonyos idő után azonban ez az ügy is meg tud keseredni. Nem, igen, hát nem részletező. Ez nem egyszerű dolog, de mégis még egy kicsit maradjunk a háborúnál. Ugye a délszláv háború a
két miniszterelnök, Antal József és Boros Péter ideje alatt zajlott, és valóban más volt a helyzet, mert ugyan mi nem léptünk be ebbe a háborúba tevőlegesen, mégis ugye tudjuk azt, hogy a horvátoknak szállítottunk kalasnyikovokat. Ennek sok oka lehet, de hát ezt tulajdonképpen tőled kérdezem, hogy ez miért volt ennek az oka, hiszen ugye Horvátországgal 1000 évig együtt éltünk. Ez a történet, amit ugye most a baloldal nagyon erőltet, hogy mi is lépünk be és szállítsunk fegyvereket. Ezt a kettőt hogyan vetted? Hát nézd, hogy mondjam. Akkor rövid időre létrejött egy bizottság, és Antal engem nevezett ki a vezetőjének, ez a fegyverexport ügyre vonatkozott. És nem nevezek meg miniszteri kollégáimat, akik a horvát megkeresésre elkezdtek tárgyalni, majd elrendelték bizonyos nálunk fekvő fegyver átadását. Most én erről nem tudtam. Illetve azért tudtam meg, mert a technika vállalat vezetője bejött hozzám, és közölte velem, hogy elindult ez a szállítmány. Akkor te belügyminiszter voltál? Nem az adomány voltál, iránt akkor, volt. Igen, belügyminiszterként döntöttél. Igen. Most nem az adomány ellen volt kifogásom, hanem az a nevetséges megoldás ellen, hogy a szerb titkosszolgálat végig kísérhette az egész szállítmányt. Mert lehet szállítani államközi kapcsolatokban vannak huncutságok, de azt valahogy Ausztrián keresztül, feketén, nem direktbe, magyarul. Az ilyet úgy kellett volna csinálni, hogy ne okozzon veszélyt a másik oldalon, mert a kisebbségi magyarok szerb területen éltek. Hát ez nem volt egyszerű dolog. Két miniszter is hibás volt ezbe, és hát az a technika igazgató, aki engem nem tájékoztatott, ezzel meg is szűnt ez az export feladatom. De ezek szerint te és a miniszterelnök Antal József és a belügyminiszter nem tudott a fegyverszállításokról? De, Antal tudott. Én nem tudtam. Ha én tudok, akkor ment volna a fegyverszállítás, de olyan úton, amelyik hát nem ennyire nyíltan. Mert ennek is ugye milyen de ennek volt egy ilyen szimpátiája a horvátokkal? Vagy miért volt ez? Megmondom neked, itt volt egy alapvető kérdés, azt hiszem most harmadszor említem, az egész jugoszláv problémával kapcsolatban nekünk egy gondunk volt a délvidéki magyarok sorsa. Mindent ennek kellett alárendelni. Hogy ebben a különös menetben a horvátországi kapcsolatok hogy alakulnak, és hogy valami segítséget kell nyújtani, annak megvan a módja. Ezt a nemzetközi adományozási gyakorlatban úgy szólván mindenki tudja, kivéve nálunk az a két miniszter barátom, aki nem is gondolt arra, hogy ebből milyen konfliktus lehet. De kire gondolsz, a külügyminiszterre? Nem. Jó, akkor... Mondom, de egy nagyfokú dilettantizmus volt azt mondani, hogy menjen, mert itt jártak a horvátok kérni. Ennek ígérték meg. Mondjuk, menjen, de hogy a módszer hogy történjen, az erre vannak külön szolgálatok, akik azt meg tudják szervezni. Tehát azzal egyetértesz ma, hogy mi az ukrán-orosz háborúból ki akarunk maradni, és nem szállítunk fegyvert. Még hát annak ellenére, hogy Brüsszelnek ez nem tetszik. Hát ez természetes. Hát ugye most már mit nem hallok, hogy majd az Unió... átvállalja a újjáépítést. Mi meg azt hittük, hogy jön a marsalsegély.
vagy mikor rendszerváltozás után, előtte meg azt hittük, hogy az ENSZ nem tűrheti. Na de itt komoly, hogy több százmilliárd dollárról van szó, amit most küldenek Ukrajnába. Anyám, ez szegény ukránok majd megtapasztalják azt a nagyvonalúságot, amelyik a gazdag nyugat-európai államokat ebből a szempontból majd jellemezni fogja, amikor tényleg fizetni kell. Ez abszurd. Ilyenre még történelmi példa se volt, hogy mások átvállalják egy ország újjáépítését. De ebben mi is benne leszünk, az Európai Unió vállalta ezt, vagy vállalni akarja. De te komolyan veszed ezt? Hogy az majd olyan rendbe megy, meg egymás közt is, meg Anglia is benne lesz, mert most benne van, mert ő már nem uniós tag, Svájc se uniós tag. Tehát ki lesz benne, és ki nem lesz benne, és mennyivel lesz benne, és mennyivel nem lesz benne. Csak az a félő, hogy de hogy mi is megfizessük az ukrán-orosz háború árát. Hát azt sok vonatkozásban... Már most fizetjük, igaz? Bocsáss meg, sok vonatkozásban megfizethetjük. Itt például a valutáris kérdések súlyos problémája. Ugye a oroszok közölték egyes országokkal, hogy csak orosz pénzben, rubelbe fogadják el a fizetést. Most előtte a rubel árfolyama nagyot zuhant. Mióta ez belépett, hogy rubelbe kérik, azóta az árfolyam majdnem visszaemelkedett az eredeti szintre. Hát nem lehet egy tulajdonossal úgy játszani, ahogy hiszik. Most elhangzott, azt hiszem, talán tegnap vagy ma hallottam, hogy Németország majd fokozatosan leépíti az oroszországi olaj, meg igen, egyéb szállítás. De a gázra szüksége van. Hát figyeld ezt a fokozatot, ahogy le fogja építeni. Ez könnyű mondani, mert azért belátható időn belül vége lesz ennek az ukrán-orosz ütközetek, és akkor biztos már nem olyan fontos, hogy leépítse ezt a kötelet. Egy kérdésem lenne, miután ugye évtizedek óta vezető politikus vagy, közéleti szereplő, hogy te hogyan látod, hogy egy ország külpolitikája meghatározza egy ország jövőjét? Így például Magyarországon is, ugye Antal József és a te idődben a legnagyobb államfőkkel, miniszterelnökökkel, nyugati, minden, volt nagyon jó kapcsolat. Most Orbán Viktor a pápától kezdve a legjelentősebb miniszterelnökekkel tartja a kapcsolatot, kivéve azokkal, akik nem örülnek annak, hogy konzervatív keresztény kormánya van Magyarországnak. Tehát az alfája és omegája ennek a politikának, hogy ez így működjön, hogy külpolitika, az egy nagyon fontos szereplője ennek az egész politizálásunknak. Nézd, ha már szóba hoztad a miniszterelnököt, akit nyugodtan mondhatom, Fűzfakóra volt, jól ismerem, és a gondolkodásmódját, és sok mindent. Szóval egy olyan államférfi született sok-sok tapasztalat és bukás után, mert volt kormányvesztes, volt nagyon... Ugye azt hiszem 6%-ot értek el 94-ben előtte 30%-os népszerűségből, és ezeket összete elérte azt az életkort, amit én 40 évben jelölök meg, amikor az ember újra gondolni képes, és mára Európába kiemelkedő történelmi személyiségé vált Orbán Viktor, és azt hiszem 58 éves most. Igen. Én ezt nagyon élvezem, és nagyon értékelem, mert hogy a sors adjon egy ilyen kivételes tehetséget, aki arra is képes, hogy közben hátterét fegyelembe tartja. Mert ez egy nagyon lényeges dolog, és erre a legtöbb pártvezető nem igen képes. Tehát az, hogy ahogy
összeölelkezett a keresztény demokráciával, ahogy annak elveit áttette ebbe a politikai tömörülést meghatározott eszmény világba, ahogy egyértelművé vált, hogy az ő szándéka az megfelel a legnemesebb magyar nemzeti hagyományoknak. Ez egy óriási jelentőségű dolog. Nagyon kell rá vigyázni, mert egy szervezetet fegyelembe tartani mai körülmények között nagyon nehéz, és Antal legfőbb problémája az volt, hogy a mögötte lévő Magyar Demokrata Fórum egy laza gyülekezet volt, azon kívül egy Tordjánnal koalíció kötelezett vonulat. Egyébként a Fidesz se élte túl a Tordjánékkal való koalíciós kormányzást, de mostanra kialakult életkorban, felfogásrendben, eszményekben egy olyan nagyszerű magyar vezető, amelyikre áhítozott már tulajdonképpen minden normális ember, hogy legyen valaki, aki a centrumban van, irányít és vezet. Nyilván szerintem egy jó vezető mellé egy nagyon jó csapat is kell, és nem véletlen, hogy ismét a Fidesz-KDNP meg tudta szerezni a szavazatoknak vagy a kormányban a kétharmados többségét. Így minimum plusz 4 évet kaptak az országépítő munkájuk folytatására. Ön miben lát esetleg egy kis erősítést, ami erősítést igényelne, vagy mi az, ami még jó irány ön szerint? Ez olyan abszolút nagy ez a győzelem, hogy már nyugodtan fel lehet vetni bizonyos közéleti szigorításokat. Szóval azt én nehezen viselném el, akárhogy visítoznának tőlünk nyugatra, hogy miután a kormány meghatároz egy politikát és magatartási szabályt egy háború kapcsán, akkor az ellenzék elsonfordáljon megbizottja útján egy másféle alkut kötni a hadba fél, az egyik hadba lépővel. Hát ez olyan abszurditás, ez a BTK-ért kínált másodszor. Hát ez egy hazárulás, gyakorlatilag ugye arról van szó, hogy Márki Zajék tárgyaltak az ukránokkal. Arról. Igen. És más egyéb, hogy miket beszélnek Magyarországon megválasztott uniós képviselők az uniósokkal. Magyar ellenes törekvésekhez kérnek támogatásokat. Szóval itt a BTK-t újra kéne lapozni, és egyáltalán több belső magatartási szigort. Örökké elhangzik ez a korrupcióvád. Korrupció nem létezik általában. Hát követelni kellene, hogy aki korrupciót mond, az mondjon konkrétumot. És akkor ezzel ezt az általános vádaskodást, ugye ahogy hallom, nyugati értékelésekben is megjelenik, miközben ugye tudjuk, hogy a szocializmus alatt a magyar gazdasági képviselőknek volt úgynevezett alkotmányos költségkerete. Bocsáss meg, azt a gondolatot folytasd, hogy hogyan lehetne egyfajta közéleti szigorítást, tehát te hogy gondolod, hogy meg lehetne tiltani balliberális európai parlamenti képviselőknek, hogy naponta feljelentsék Magyarországot, hogy rossz hírünket keltsék? Most nehéz kérdést tettél fel, és röviden én válaszolni sem tudok. Mindenképpen fontosnak tartanám, hogy valami önmérsékletre késztesse azokat a magyar ellenest törekvéseket, amelyek magyar szájból hangzanak el nyugaton. Nem igaz, hogy nincs erre akár valamilyen hivatalos klauzula se. Tehát azért egy országnak vannak érdekei, azt a kormány képviseli, ellenzéknek itthon lehet lenni, de külső hatalomnál lejárató
és rágalmazó mondatokat mondani nem szabad. De én egyébként... alkotmányra esküsznek fel ezek az ellenzéki, hát, amiben... Mit hallok? Azt mondja az egyik fickó, hogy szemétbe kéne dobni az alkotmányt. Minimum védelem kell, ahogy a köztársasági elnök személyét, méltóságát külön jogszabályba kell védeni. Sajnos az előző, első köztársasági elnökünk ezt visszautasította, azóta sincs. Most pedig nő lesz az elnök, még fontosabb, hogy legyen, és magát az alkotmányt is. Az alkotmányt is védeni kellene, tehát ilyen megszégyenítő mondatok. Nehéz ezt megfogalmazni, ugye én mániákusan úgy hiszem, eredményes csak az a szervezet lehet, amelyik bizonyos mértékig hierarchikus. Most ez vonatkozik a társadalomra is. Tehát nem lehet össze-vissza kotyogni, nem lehet az ellenségnek hadititkot besúgni, meg mit tudom én miket, hanem valami szigorúbb, megróvó intézmény kell, vagy intézkedés kell az ilyen magatartásokkal szemben. Magyarul fegyelem, fegyelem, önmérséklet, tisztesség, és főleg kötődés a hazához. Én azt gondolom, hogy ennél gyönyörűbb végszó nem is lehetne, és minden túlzás nélkül azt merem mondani, hogy én még órákig itt ülnék ebbe a székbe és beszélgetnék. De köszönöm szépen Boros Péternek, vagy köszönjük szépen a nézők nevében is ezt az izgalmas információdús, és hogyha fogalmazhatunk így, akkor nosztalgiázással teli beszélgetést. Köszönjük szépen még egyszer, hogy elfogadta a meghívásunkat. Önöknek, kedves nézőink, pedig köszönjük szépen a figyelmet. A Boomer Lázadás már ennyi volt. Szép estét, viszontlátásra!